reagálni rá. Hoppá, Gutierrez. Bocsánat, igen, Esteban Gutierrez átfestették a kamerát, emlékszel a tegnapi dönérőre? Felnéjét nézd meg, az teljesen elragyolódott. Na, akkor most már Gutierrez, ez csúnyán összetört az a ház Ferrari. Egy másik autó, ott egy versenyző. Fernando Alonso. Hoppá, az egy másik autó, bizony. Félreállt Fernando Alonso, és most kászálódik ki a tetőre rakott McLaren Hondáról. Atyavilág, hogy összetört a McLaren. A 17. körben Alonsónak kell a térdére könyökölnie, vagy támaszkodnia. Nagyon megüthette magát a kétszeres világbajnok. Azt a mindenit, mekkora baleset lehetett. Pillanatra nem is látszott ez az autó. Azt hittem, hogy az csak simán a gumifalon. Nem, ott nekem azt tűnt fel, hogy valaki mozog, és innentől látszik, hogy ott a másik autó valóban. A pillanatra ezen a képen nehéz ott látni, ez Martin Brundle 97-es Jordanes balesetére emlékeztet, abszolút, amikor ketté tört a Jordanje. Fejreállt Fernando Alonso, és így összetörte a McLaren Hondát. Aj, de csúnya látvány, és ott azért fal, az nem gumiám ott. Nem, az fal. Az betonfal, amiben a kerítés elemeket teszik bele. Gene Haas azt kérte a pilótáitól, csak fejezzék be a futamot, ez lenne az elsődleges cél ezen a hétvégén. Hát ez Gutierreznek nem sikerült, de sokkal jobban összetört az autója Fernando Alonso, aki ott guggol a képernyő bal felső sarkában. Nagyon megüthette magát Alonso, de hála Istennek kiszállt, és most jön a safety car. Mennyi törmelék, mindent elsöpörtek, elsodortak magukkal. Ugye kirakták már a safety car táblát, de a feliratban még csak azt mondják, hogy készenlétbe helyezték, és közepeseket kap Valtteri Bottas is, most azonban jön a biztonsági autó. Nagyon sok ausztrál nagydíjon láttunk már erre példát az elmúlt években, hogy bejön a biztonsági autó, mert azért mégiscsak egy városi pályáról beszélünk. Na nézzük, mi történt Esteban Gutierrezzel, és Fernando Alonso, ezt Alonso nagyon elnézte. És itt még talpon az autó, csak úgy, mint Sergio Perez a Hungaroringen, és két fordulat. Repült. Elképesztő. Ugyanott, ahol Brundle balesete volt annak idején. Ennél azért kisebb volt a balesete Pereznek tavaly a Hungaroringen a szabad edzésen. Na, Alonso nagyot esik. Félreértették. Ez az, hamarabb fékezett, Alonso belül próbált, és a végén kihúzta kívülre. Gutierrez akkor már a féken állt, és egyszerűen nem tudott átérni időben a másik oldalára a pályának. És ott volt egy mozdulat Gutierreztől, talán a kormányon nyitott egyet. És ott csapódik be a falban Fernando Alonso, atyavilág. Hát ez óriási perec volt pestésen szólva. Na most,